Dr. Tamasi József vegán széklet, predán széklet, korai tünetek című előadását fogjuk meghallgatni. Dr. Tamasi József belgyógyász szakorvos, a természetes gyógymódok szakértője, 35 éve foglalkozik természetgyógyászattal, szinte valamennyi ágával, és ennyi ideje vegetárius. 3 éve vegán és glutént sem fogyaszt. Ezt a diétát betegeinek is sokszor ajánlja, és ők ezt Tamasi diétának nevezik. Fogadják őt szeretettel! Szeretettel köszöntök mindenkit. A téma egy kicsit szokatlan, gondolom. Van néhány olyan kérdés az egészségünkkel kapcsolatban, amit sokan szeretnek elhallgatni, meg keveset beszélni róla. Mondjuk ilyen az egyik ugye a szexuális élet, a másik a minden, amit kiválasztunk a testünkből, mert hát sokan úgy gondoljuk, hogy az undorító, és azzal nem kell foglalkozni. Ugyanakkor mégiscsak az életünk része, és akár titokban tartjuk, akár őszintén beszélünk róla, olyan tüneteket, jeleket tartalmaz, ami az egészségünk jövőbeli alakulása szempontjából döntő fontosságú. Úgyhogy én azt gondoltam, hogy erről a témáról is kell néha beszélni, és akkor javasoltam, hogy erről tartanám a mai előadásomat. Csapjunk is be, hogy beleférjünk a 3-4 órába. Ez a tény, hogy az orvoshoz fordulásoknak a 60-70%-a életmód probléma, illetve életmód változtatásával megelőzhető lenne a szükségessége, az egy neves orvosi labban jelent meg, és tudjuk most már, hogy ez tényleg így van. Nagyon sok betegséget, hogyha időben az életmódját átbeszélnénk a páciensnek, akkor már eleve nem is úgy indulna el, illetve nem kellene orvosi beavatkozásokat végezni. Van ugye az emésztőrendszerünk, amiről sokszor, sokféleképpen beszéltünk már, és tudjuk azt, hogy betegségeink kialakulása szempontjából döntő fontosságú az emésztőrendszer. Annak ugye van egy eleje, ahol az étel bekerül, és van egy vége, ahol a széklet kikerül. Közte van 8 méter, igazából azt is lehet mondani, hogy ez igazából egy ilyen betüremkedés a külső burkolatból, tehát úgy mondjuk, hogy a ektodermánknak, tehát a bőr és a hám felszínünknek egyfajta átjárható csatornája a testen keresztül. És hát ott sok minden történik, van benne nagyon sok baktérium, van víz, különböző nedveket választunk oda ki, és akkor jönnek ezek az enzimek, amelyek felbontják és felaprítják a bekerült táplálékot, és aztán kialakulott egy ilyen nedves, meleg millió, amiben baktériumok nagyon jól érzik magukat, és ami folyamatosan változik, ahogy halad végig a tápcsatornán, és a végén produkálunk belőle székletet. Aztán persze ennek van olyan, mint egy kazánház, ahol mindenféle történik, elégnek dolgok, meg átalakulnak dolgok, meg egy motor működik ott benn, meg hasonló, és aztán vannak különböző jelei ennek a működésnek. Tehát ugye a hasunk formája, mert hogy ott nincsen csont elől, és a hasunk az nagyon jó jelzi, hogy miféle működések zajlódnak ott a bélben, az emésztőrendszerünkben. Különböző alakok alakulnak ki. Tehát tudjuk azt most már, elsősorban Májer osztrák gasztroenterológus orvosnak a ténykedéséből és megfigyeléseiből, hogy a normális bélszerkezet az egy idő után átalakul, és akkor gyulladásossá válik, és olyan lesz, mintha egy gumi kertislag jól meg lenne feszülve, és úgy kitüremkedik, és akkor megváltoztatja a hasnak az alakját is. Aztán amikor ez a gyulladás sokáig fönnáll, akkor ilyen pegyhütté válik, és akkor elkezd lógni. Mindenütt, ahol fő van akasztva ilyen szalagokkal, az tartja álló helyzetben, és aztán elkezd lógni. És minden, ami keresztül haladna rajta, az ugye lassabbá válik, renyhébbé, sokkal lassabban kerül keresztül a bélrendszeren, és mindenféle alaki változások jönnek létre.
Azt lehet mondani, hogy ugye ahogyan a tenyerünkből, a talpunkból, a hajunkból, a hasformából, sok mindenből lehet következtetéseket levonni arra, hogy milyen a szervezetünknek a működése, és hogy néz ki a test, illetve a személyiségre is lehet tulajdonképpen még következtetni. Ugye a székletből is lehet. Érdekes módon nagyon sok minden kiderül, például az, hogy miféle személyiséggel rendelkezik az illető, milyenek az étkezési szokásai, mennyit mozog, mennyit sportol, de teljesen másként alakul a bélmozgás, és másfajta székletet produkálunk a végén. A folyadékfogyasztásnak a mennyiségére, minőségére következtethetünk a székletből, aztán különböző magatartásokra, szokásokra, azok rendszerességére, és elsősorban is arra, hogy van egy gyulladás. Mert hát az az igazság, hogy a szervezetünkben bárhol megjelenik gyulladás, mondjuk valakinek tüdőgyulladása van, vagy a bőrén aknék jelennek meg, akkor az szinte bizonyos, hogy a bélből indul, illetve a bél az első lépcső, ahol először kialakulnak ilyen gyulladások. A tapasztalatom, betegeimmel szerzett tapasztalat az mindig ezt mutatja, és ha a bélnek a gyulladását megnyugtatjuk, akkor a következményes gyulladások is javulni tudnak. Tehát egy fontos jelzőrendszer a szervezetünkben, aminek van állaga, víztartalma, színe, szaga, aztán ugye nem mindegy, hogy milyen gyakran van széklete valakinek, annak az időpontja. Tudjuk azt, hogy a legtermészetesebb az, hogyha reggel a felkelés után van székletürítés, esetleg lehet naponta többször, van, akinek a étkezése olyan, hogy tulajdonképpen az étkezések számával egyforma számú széklete is van. Aztán a széklet összetétele nagyon fontos, ezt lehet vizsgálni laboratóriumban, mennyi a szénhidrát benne, a zsír, a fehérje. A múltkor döbbentem rá valami szakmai megbeszélés során, egy kollégával, egy ismert kollégával beszélgettünk, és teljesen hitetlenkedett, hogy hogy kerülne a székletbe szénhidrát, zsír és fehérje, hiszen ottan már megemésztődött és már felszívódott, de hát nem így van, mert nagyon sok marad ezekből. Pláne, hogyha valaki például nagyon sok húst fogyaszt, vagy nagyon sok állati fehérjét, akkor a szervezet képtelen ezeket felszívni, és marad a fehérjéből nagyon sok a székletben is. És hát ugye ez az egyik oka annak, hogy a baktériumflóra megváltozik, mert a fehérje közeg, a millió, az másfajta baktériumok szaporodását segíti elő. Bocsánat, még tovább. Tehát baktériumtartalom nagyon függ az étkezéstől, és a széklet állaga és kinézete is nagyon sok mindent elárul erről. A széklet pH nagyon fontos, majd erről beszélek külön. Aztán a passzás gyorsasága, hogy mennyire gyorsan halad át a testünkön. De normális az, hogyha elfogyasztjuk az ételt, és a következő napon már hamvaiba hull alá. De van ez, akinél nem egy nap, hanem 2, 3, 4, 5, 6, 7 napok is vannak. És még azt se jelzi föltétlenül, hogy valakinek a passzázsa ennyire hosszú, hogy minden nap van széklete. Lehet, hogy minden nap van széklete, de úgy, hogy el tudjuk képzelni, hogy van egy cső, aminek a végén mindig bedugunk valamit, és akkor a másik végén meg mindig kipotyog valami. Csak közben ott állomásozik a cső belsejében sok minden. Tehát az a baj, hogy a rendszeres széklet sem feltétlenül mutatja azt, hogy hány nap alatt halad át a testen. Vannak erre különböző ilyen egyszerű kis próbák, hogy az ember olyan magvakat fogyaszt, vagy kukoricát, vagy valami hasonlót, és akkor látni lehet, hogy mikor került át. Normálisan tehát egy nap alatt át kéne jusson a testünkön. Ha ez hosszabb, akkor már mindenképpen bajt jelent. Hasformájáról már beszéltünk. Tulajdonképpen egy pillanatra visszamegyek ezekre a hasformákra, akkor ugye érdekes dolgokról tehetünk még említést. Ugye például annak, akinek nagyon rossz a baktériumflórája, és sokféle gáz termel a bél, a gáz fölfelé tágítja a hasüreget. Sőt, a mellkasnak a bordáit kitágítja, szétnyomja, és akkor egész nagy
összeilleszkedési szögek keletkeznek, ilyen szétálló mellkas lesz, a bordák úgy maradnak. Aztán akinek pedig hát ilyen renyhe stádiumban van már a bele, tehát már egy ilyen degeneratív folyamat után van, akkor elkezd ilyen lógó has lenni, mert ugye a széklet, ami ott pang, és nagyon lassan jut át a bélrendszeren, az oda lelóg. Tehát kvázi egy ilyen vetőmag szóró, tudják, régen egy ilyen kötényből szórták a vetőmagot, arról is nevezték el ezt a tartást, vagy ezt a hasformát. Ilyen ki tud alakulni. Aztán persze, akinek mind a kettő van, az a legrosszabbik fajta, ott alul is lóg, meg fölül is duzzad. Úgyhogy mindenki arra hajlamos, hogy azt mondja, hogy van pocakom, mert hogy meghíztam. De hát a pocak az nem a meghízásnak a szimbóluma, hanem a rossz emésztésnek a szimbóluma. Tehát kitágulnak a bele, benne a sok kaki, meg gázok keletkeznek a rossz baktériumoktól, és akkor kitágul a has, és akkor azt mondjuk, hogy pocak van. De hát ez nem pocak föltétlenül. Persze aztán zsír is rakódik le, de az nem azért van föltétlenül, mert elhíztunk. Hát érdekességek ugye, hogy 80 000-szer veszünk fel táplálékot, 30 000 tonna ételt és 50 000 liter folyadékot, 3500 órát ülünk WC-n az élet során. Egy széklet mennyiség az olyan 100 g és 1 kg között változik. Attól függően, hogy milyen az étkezése, egy afrikai benszülött általában nagy mennyiségű székletet ürít, mert nagyon sok növényi anyagot fogyaszt. Egy vegán is jóval több székletet ürít, de hát majd erről beszélünk, hogy ez tulajdonképpen ez a normális. Baktérium szám 1600-szor annyi, mint amennyi ember él a Földön, és ami itt a lényeg, ugye, hogy 5 tonna székletet kiürítünk az életünk során, és ez egyáltalán nem mindegy, hogy az milyen. Ugye erről beszéltünk az előbb már, hogy 1-7 nap között van. Hát ez igen fontos, hogy az ember tisztában legyen vele, hogy mennyire gyors. Hogyha lassú a passzázsunk, akkor az igazából már azt jelenti, hogy már egy bizonyos stádiumon túl van a emésztőrendszernek a tönkremenetele. Egy ideig még regenerálódó képes, egy idő után pedig már nem az. És ez a lassú bélműködés ez lehet annak a jele, hogy baj van az emésztőrendszerben, és olyankor már csak menteni lehet a menthetőt. Aztán a színe. Ugye normálisan világos barna színű a széklet, de hát sok minden függ attól, hogy mit eszünk, például céklaevéskor biztos, hogy vöröses színű lesz a székletünk, és az normálisan is úgy van. Aztán lehetnek persze kóros dolgok, hogy fekete lesz, az valami emésztőrendszerben lévő vérzéstől lehet például, vagy fehér lesz, valami elzáródás, a epe vezeték elzáródik például, ezek már súlyosabb betegségeknél fordulnak elő, és hát lehet nyálkás, aminek van egy normális szintje, a normálisan nyálkás széklet az kell, mert az attól csúszik könnyedén végig. A normális székletürítés az nem erőltetett, hanem annak van egy természetes önmagától zajló lefutása, és ahhoz kell a nyálka. Tehát valamilyen mértékig a nyálkás széklet az normális. Ha azon túl van, akkor persze ez már gyulladásra utal. Tudjuk, hogy a colitis ulcerózás betegeknek mindig nyálkás a székletük. Aztán van a szaga. Ugye, erre ugye általában mindenki azt gondolja, hogy a széklet az mindig nagyon büdös. Hát nem egészen így van. Azt kell mondjam, hogy a széklet büdössége leginkább az állati fehérjéktől van, mégpedig az arra települő baktériumok által termelt gázoktól és illatanyagoktól. Úgyhogy aki például vegán étkezésű, annak a széklete nemhogy nem büdös, hanem sokszor egyáltalán nem is érződik. Tehát például egy normális székletürítésnél a WC-ben nem kell, hogy érezzen feltétlenül büdöset. Ez a növényi táplálékok közül esetleg a bab és a káposztát szoktuk emlegetni, ugye, hogy ott is keletkeznek ilyen gázok az emésztés során. Ez valamelyest előfordulhat, de alapvetően azért azt kell mondani, hogy az állati élelmiszereknek a fogyasztása okozza a székletnek a rendkívül erős bűzösségét.
Aztán van a formája, van erről egy ilyen úgynevezett Bristol skála, a Bristoli Egyetemen csinálták ezt a beosztást, aminek az a lényege, hogy a egészen nehezen megszülhető diókmogyorók, különálló diókmogyoróktól a vízszerű, formálatlan székletig van egy beosztás, és nyilván a normális az valahol itt a közepén van, ahol nyálkás a felszíne, könnyen csúszik, könnyen kikerül a világra, és nem kell erőlködni az illetőnek, és a táplálék részek azok jól emésztettek, jól összeáll a széklet, és van eleje és vége. Az ugyanis nem egészen normális dolog, hogyha valakinek mindig marad egy kis darab még, meg egy kis inger, és nagyon kenőcsös, és nehezen lehet tisztítani, ezek már mindenképpen kórjelzők. Aztán, hogy mekkora a mennyisége, ugye ezt viszonylag jól lehet, nem a kakit kell mérni, hanem a súlyunkat kell megmérni előtte, meg utána, és akkor szépen lehet tudni, hogy mennyi a székletnek a mennyisége. A széklet legnagyobb része az akkor is víz, hogyha úgy keletkezik a széklet, hogy a víz visszaszívódik, de mégis a víz mennyiség az fontos jellemzője, általában 70% körüli a széklet víztartalma. Ha ennél kevesebb, akkor nyilván már nagyon darabos és nagyon nehezen megszülhető. Aztán az is fontos, ugye, hogy nyomni kell, erről már egy pár szót említettem. Az, aki mindig nyomkodja a székletét, az egyrészt sérüléseket okozhat az emésztőrendszerében, vagy annak a végső szakaszában. Másrészt hát azt tudni kell, hogy ez már nem normális állapot, tehát valószínűleg az étkezése nem jó. Általában a rost hiányos étkezés, illetve az állati fehérjéknek a fogyasztása az okoz ilyen nehezen megszülhető székletet, és mindenképpen változtatni kell. Aztán, hogy milyen táplálékrészek ismerhetők fel benne. Hát nyilván a sárgarépa, vagy a kukorica, vagy bizonyos magvak, fűszerek, hogyha az ember elfogyasztja, akkor azok nem emésztődnek meg. De azért a széklet nagyrészt egy homogén tömegé kell összeálljon a végén, és nem jó, hogyha bizonyos élelmiszerféleségek, illetve bizonyos tápanyagféleségek nagy mennyiségben vannak benne. Ugye az, hogy a tápanyagféleségek mekkora mennyiségben vannak, azt laboratóriumi vizsgálattal lehet csak meghatározni. Aztán a gázok. Ugye? Hát azt tudni kell, hogy mindenkinek keletkeznek gázok, és mindenki enged ki gázokat. Ez is ugye egy olyan téma, amiről nem szeretnek sokan beszélni, de ezt már valamikor a középkorban nagy tudományos felfedezésként demonstrálták, hogy egy ember átlagosan naponta 14-szer enged ki gázokat a végbélnyílásán keresztül, és ez tulajdonképpen ez a normális. Ha ez nem lenne, akkor olyanok lennénk, mint a Michelin figura, tudják, amelyik ilyen szépen fújódik, és aztán egyszer csak kidurran, vagy felszáll. Hát a gázok azért normálisan nem büdösek. Tehát ez jelenti azt, hogy társasági életet tudunk élni akkor is, hogyha ilyen gázok sokszor akarattól függetlenül, vagy nem is tudtan eltávoznak. Még a húsevők esetén is viszonylag gyakori az, hogy nincs szaga a gáznak, de sokkal gyakoribb, hogy szaga van, mint a vegánoknál. Aztán, hogy mennyire gyakori a széklet. Ugye, ahogy mondtam, a vegánok esetén előfordul, hogy naponta 3-4-5-ször is van székletük. Ez teljesen normális lehet akkor, hogyha ennek az állaga normális. Ugye, mert hogy így táplálkozik, és ilyen a széklete. De mondjuk egy kolitiszes betegnél, akinek gyulladása van a bélrendszerében, és folyamatosan nyálkás híg székletet enged, és annak van 3-5-ször, akkor ez nyilván kóros. De lehet az napi egyszeri széklet is normális, azért a napi egyszerinél ritkább, tehát hogy 2-3 naponta van valakinek széklete, az már nem jó. Képzeljük el, hogy mi történik egy fazék levessel, vagy egy valamilyen kész étellel, hogyha azt
szobahőmérsékleten az asztalra kitesszük, és ott tartjuk 2-3 napon keresztül. Hát ugye szagosodik, büdösödik, és mindenféle elváltozások jönnek létre benne. Most ugye a belső hőmérsékletünk nem a szobahőmérséklet, hanem annál jóval melegebb, mert 38 fok körül van a maghőmérsékletünk. Ezen a 38 fokon és egy olyan közegben, ami a bélben van, hogy tele van baktériummal, több kilogramnyi baktériummal, nyilván, hogy ott az nem jó, hogyha hosszú ideig állomásozik valami élelmiszer, hanem annak legjobb gyorsan keresztül menni. Ahogy mondtam, 1 nap alatt. Na most, ha ez nem ilyen ütemes, akkor már csak abból, hogy tovább bomlik és különböző toxikus termékek keletkeznek az élelmiszerekből, a kiválasztott epéből, nedvekből, az már további károsodásokat okoz a bélnyálkahártyájában és az egész szervezetünkben. Ahogy említettem is, már az sem mindegy, hogy hogyan tudjuk tisztítani a fenekünket a székletürítés után. Ugye ez különböző kultúrákban különbözőképpen történik. Tudjuk, hogy a mohamedánok, hinduk inkább vízzel tisztítják a feneküket, és nem használnak semmilyen WC papírt, ami egyébként sokkal higiénikusabb. Aztán vannak európai kultúrákban, és sok helyen ugye használják a bidét, meg olyan eszközöket, amivel meg tudják mosni a feneküket utána. Tehát egyrészt van egy ilyen kulturális háttere, hogy hogyan tisztítják, másrészt egyszerűen van egy fizikai tény, hogy az, aki több állati terméket fogyaszt, annak a széklet maradványai sokkal nehezebben tisztulnak. Egy vegánnak a székletürítés után szinte alig kell használnia WC papírt, vagy mosnia magát, mert egyszerűen egyben nyálkás felszínnel eltávozik, anélkül, hogy nyomokat hagyna. Tehát a vegán étkezés az mindenképpen segíti a tisztább, a higiénikusabb testfelszín ápolást. Aztán ugye vannak baktériumok, ezek lehetnek különbözőek, lehetnek erjedéses, rothadásos baktériumok, amik különböző dolgokat termelnek, tehát elsősorban gázokat, vegyületeket. Ezek például nagyon erősen mérgező vegyületek, ez az indolszkatol, és csak a rothadásnál. A rothadás az állati termékek nyomán keletkezik. Állati termék a tojás, a tejtermék és a hús. Ezeket szoktuk fogyasztani leggyakrabban, mint állati termékeket, és ezek hát olyan vegyületeket indikálnak a emésztőrendszerben, amelyek aztán a szervezetet károsítják. Az erjedés se jó, tehát az erjedés, hogyha az túlságosan erőteljes, akkor az szintén kóros baktériumokat termel, de nem annyira káros, mint a rothadás. És hát vannak ugye a fertőzések, a közismert szalmonellától kezdve a különböző Clostridium fertőzésekig, amelyek hát nehezen gyógyíthatók, és nehezen tud visszaállni egy olyan egyensúly, hogy ezek kiszoruljanak a normál flórából. Ugye ez úgy működik ez a dolog, hogy van itt egy óriási élettér, ahogy mondtam már, ez egy ilyen nedves, meleg, folyadékos tér, amiben baktériumok lubickolnak. És ilyen baktérium van közel 1000 féle. Ezek a baktériumok, ezek benövik a teret. Ugye mindegyik úgy szaporodik, ahogyan ott van neki kaja, meg életfeltétel. Hogyha valaki másként táplálkozik, akkor bizonyos baktériumok elpusztulnak, mások meg szaporodnak. És akkor így alakul ki egy olyan kóros flóra, ami kóros gázokat termel, meg toxinokat, mérgeket. Hogyha mondjuk van egy ilyen nagyobb fertőzés, ami szintén azért akkor tud kialakulni, hogyha már eleve van egy rossz közeg, egy rossz életmód, egy rossz fajta étkezés, akkor ezek a baktériumok, ezek ott el tudnak szaporodni, mondjuk egy szalmonella fertőzés, és azt nehezen lehet kiirtani, és az a baj, hogy ha kiírtják, akkor utána marad egy üres tér, amiben megint elkezd valami szaporodni. De hát, hogyha rosszul étkezett előtte, akkor utána is valószínűleg úgy fog. Konzervatív orvoslás nem arról híres, hogy az megmagyarázza, hogy hogyan kell vegán módon étkezni utána, akkor valószínű, hogy újra egy kóros flóra alakul ki, és az panaszokat hosszú időn keresztül képes okozni, akkor is, hogyha a szalmonella például eltűnt. Ugye a székletet azt laboratóriumi vizsgálatokkal is vizsgálhatjuk, nem csak fizikálisan.
visszamaradt tápanyagokról már beszéltem, víztartalomról, színről, enzimek kerülnek a székletbe, illetve a béltartalomba, különböző regulációs anyagok, ezeket tudjuk vizsgálni, és ebből látjuk azt, hogy milyen lassú a bélműködés, vagy mennyi sok gyulladás van a bélben. Aztán immunanyagok, nagyon fontos a pH, ami nagyon egyszerűen vizsgálható igazából, lakmuszpapírral akár megvizsgálható otthon is, otthoni körülmények között. Aztán vannak a baktériumok, és vannak a gombák. Ezeket lehet laboratóriumban vizsgálni. A pH-ra még egy mondattal visszatérve, ez tulajdonképpen egy utóbbi időben egyre erőteljesebben kommunikált és publikált felfedezés, hogy van egy kritikus pH a székletben, az a 6,5-es pH. Tudja mindenki, hogy mi az a pH. Tehát ez a savasság és a lugosságnak az aránya, egy logaritmikus skálán, és a 6,5 fölött, tehát hogyha már lugos a széklet, akkor szinte biztos, hogy az el tud indulni az egész folyamat daganatos irányba. Tehát azt mondanám, hogy az egyik legjobb szűrőrendszer lehetne, hogyha valakinek, vagyis a betegeknek a pH-ját mérnék, és nem pedig endoszkópos vizsgálatokra küldenénk, mert sokkal korábban, sokkal egyszerűbben, sokkal fájdalommentesebben lehetne szűrni azt, hogy kinek kell az étkezésén változtatni ahhoz, hogy megelőzzön daganatokat. De itt vannak ezek a vizsgálatok, amelyeket én szoktam csinálni, ezek a különböző baktériumféleségek, és akkor lehet látni, hogy miből van sok. Például itt Escherichia coliból nagyon sok van, az is egy ilyen rothasztó baktériumféleség, vagy citrobakter, vagy itt van Enterococcus, például nagyon sok van ennek a páciensnek, de van Clostridiumból is túl sok neki. Tehát ez a tipikus rothasztó flóra, ami állati táplálékok mellett jön létre. Ez az úgynevezett predán étkezés, aki húst és tejterméket és egyebeket is fogyaszt. Vagy például a gombákat lehet ugye vizsgálni, hogy mennyire van gomba a flórában, ő neki éppen nem volt. És akkor ebből lehet egy következtetést levonni. Aztán vannak ezek az enzimek, amelyeket szintén meg lehet nézni, és akkor látjuk azt, hogy például az immunfaktor az nagyon alacsony, tehát nagyon gyenge az ellenálló képesség a bélben, vagy például a calprotectin és az alfa antitripszin, az pedig nagyon magas, és ez meg azt jelzi, hogy gyulladások zajlanak éppen. Ugye 1800 féle baktériumfaj, 40 000 alfaj, 2-5 kg mennyiség, 100 trillió feletti számú baktérium alkotja az emberi flórát. Ezek létre tudnak hozni, tehát ott az előbb abba hagytam a gondolatmenetet, hogy ez a közel, tehát több mint 1000 féle baktérium, ezek szépen benövik a teret, és hogyha ők jól működnek együtt, akkor kiszorítják azokat, amelyek nem kívánatosak. Ez az úgynevezett kolonizációs rezisztencia, tehát hogyha jó társadalmat hoznak létre, akkor az jó nekünk, mert akkor nem jönnek azok, amelyek betegséget okoznak. Na most, hogyha ez felbomlik, akár egy rossz fertőzés miatt, rossz életmód miatt, vagy antibiotikus kezelés miatt, akkor ez a rezisztencia ez megszűnik, és akkor ki tudnak alakulni könnyebben a betegségek, és elindul a bél nyálkahártyájának egyfajta degenerációja. Aztán ugye itt az immunrendszer is nagyon aktív, és ez is nagyon összefügg a bélflórával. Tudjuk azt, hogy a szervi immunapparátusunknak a nagy része, 80%-a ott a bélfalban és a bél környékén helyezkedik el, és hogyha romlik a bélflóra, akkor nem ilyen lesz a mikroszkópos képe, elektromikroszkópos képe a bélfalnak, hanem, mindjárt megmutatom, ilyen. Tehát ilyen kaotikus és lyukacsos és szitaszerű. Erre szokták mondani azt, hogy Leaky-Gut-szindróm, tehát ilyen átjárható bélfal szindróma, mert egyszerűen nem zárnak, nincs ez a rezisztencia. Na most visszajövünk ide akkor. Bocsánat, valamit elrontottam. Jó. Tehát extrém növekszik a daganatrizikó a következő tényezőktől, ha egyszerűsödik a baktériumflóra, és ezt most már a konzervatív orvoslás is vallja.
megjelennek ilyen publikációk nagy újságokban. Tehát ha kevesebb számú baktériumunk van, mert elpusztítottuk rossz életmóddal, meg antibiotikumokkal, akkor az növeli a daganat előfordulását. Aztán ugye erről beszéltem az előbb már, hogy 6,5 feletti pH az bizony daganat nagyon komoly előjelzője. Ebből is látszik, hogy butaság mindig azt súlykolni, hogy mindennek lúgosnak kell lennie, nem kell mindennek lúgosnak lennie, a székletnek éppen, hogy inkább savas irányba kell mozdulnia mindig. Aztán az állandó gyulladások. Tudjuk azt, hogy ha gyulladás van a bélben, az egyrészt jelez valamit, azt időbe kell észlelni, másrészt az sajnos rossz baktériumflórát termel, és aztán az daganathoz tud vezetni. Aztán a rosthiányos táplálkozás. Tehát ha valaki finomított lisztet, finomított élelmiszereket fogyaszt, és kevés zöldséget, kevés gyümölcsöt, illetve nagyon sok állati terméket, mert abban nincsen semmi rost. Rostok csak a növényekben vannak, csak a teljes formájában szereplő élelmiszerekben, ami finomított, abban nincsen, és az állati termékben egyáltalán nincsen rost. A rostok azok ilyen poliszaharidák, amelyek nem szívódnak fel, és ahhoz kellenek, hogy a vegán az 3-szor ürítsen székletet. Tehát a tömeget adják, a mennyiséget adják, az, amitől a béltartalom az tovább tud menni. Ugye nagyon egyszerű példa, hogyha az ember a vattacsomót ott lévő szemetesbe el akarja dobni, akkor az nem száll el oda, igaz? Mert nincs súlya, nincs tömege. Ugyanezt történik a bélcsatornában is, hogyha nincs súlya, tömege valaminek, mert fehér kenyeret evett, mit tudom én, fél liter tejjel vagy joghurttal reggel, abban nem volt semmi rost, semmi. Tehát az nem tud tovább menni, ennek nincs súlya, nem tudja továbbítani, csak kínlódik az emésztőrendszer. És akkor persze, hogy keletkeznek toxinok. És hát a krónikus székrekedések, azok szintén kárt okoznak, bajt okoznak. Mert az azt jelenti, hogy tovább tart benn minden, illetve van ez az erőlködés a székletürítésnél. Hát aztán mindenféle hatások vannak. A bélflórának a hatásai nagyon szerteágazóak, amiket már most az orvostudomány is felfedezett, tehát például tudjuk azt, hogy sokkal jobb a fájdalomtűrő képessége annak, akinek jó a bélflórája. Tudjuk, hogy depressziót okoz, hogyha rossz a bélflóra. Aztán tudjuk, hogy a testsúlyt is kedvezőtlenül befolyásolja, hogyha valakinek rossz a bélflórája, tehát könnyen elhíznak azok, akik rossz bélflórával rendelkeznek, illetve nehezebben tudják a súlyukat változtatni. Aztán neurotoxikus hatással, tehát ezek a Alzheimer-kór, meg hasonló leépülések, ezek jó eséllyel összefüggnek a rossz baktériumflórával, ezzel együtt a táplálkozással, ezzel együtt a húsfogyasztással. És ugye itt vannak ezek az adatok, pontosabb, vagyis, hogy még egyszer, hogy 6,5-es pH felett nagyon sok publikáció van erről most már, tehát ez tényleg egy tényszerű dolog. 6,5-es pH alatt, hogyha növényi táplálkozás folytat valaki, akkor nem keletkezik daganat. 6,5-es pH felett állati termékeket és fogyasztóknál ez daganatképződést elősegítő tényező. És néhány napos diéta már képes megváltoztatni a táplálkozást, tehát csináltak ilyen kontrollcsoportos vizsgálatokat, és akkor azt lehetett látni, hogy néhány nap után elromlik a pH, illetve néhány nap után képes megjavulni a pH, és ez teljesen más baktériumflórát eredményez, illetve tudjuk azt, hogy epesavak, koleszterin is ilyen úgynevezett kokarcinogénekké alakulnak a rossz flóra esetén. Tehát olyan anyagokká, ami elősegíti a daganatképződést. Ezt éppen amikor csináltam már először ezeket a diákat, akkor jelent meg a Magyar Belorvosi Archívumban a bélflóra emésztőrendszer és a rákbetegségek összefüggéséről pont ugyanerről írnak. Tehát a mai orvoslás már ebbe az irányba halad, hogy ezeket elismeri, csak hát a gyakorlatban ez még sokáig várat magára, mire meg is értik, hogy mit jelent ez a táplálkozásban.
Az anyagcsere termékek ugye nagyon fontos, hogy a vegán étkezésnél teljesen más anyagcsere termékek keletkeznek a zsírokból, mint a zsírsavakból, mint a húsfogyasztóknál, mert ott a rothasztó baktériumok alkalikus, rosszfajta metabolitokkal alakítják ezeket, és ammónia keletkezik, megnövelik a pH-t, és ettől már a daganatképződés előre halad. Hát ezek a rosszfajta baktériumok, amelyeknek a nagyobb mennyisége már kárt okoz, Clostridiumok, Citrobacter, Streptococcusok, Staphylococcusok, Salmonellák, Escherichia coli, Proteus shigellák, Enterococcusok, és persze hát a gomba, ami szintén nem kívánatos. A betegflóra gyógyításához ugye fontos, hogy az ember az állati termékeket mellőzze, mert az állati fehérje az egy olyan milliót hoz létre, ami nem kedvez a gyógyulásnak. A szénhidrátok sem kedveznek sajnos, tehát hogyha valaki sok gabonát fogyaszt, sok finomított szénhidrátot, az sem jó. A natív növényi rostok az, ami a szervezetünket képes gyógyítani. És az emberi bélrendszer ugye a bolygónk egyik legösszetettebb ökoszisztémája. Tehát mivel lehet gyógyítani a rossz flórát? Diétával, stresszkezeléssel, néha még antibiotikum is kell, hogyha annyira rossz a flóra, mert másképp nem lehet kiirtani ezeket a nagyon makacs baktériumokat, ugye, amelyek hát ilyen fals és rosszul kinéző záróréteget alkotnak a bélfalon. Különböző diétákat lehet alkalmazni, ahogyan a rólam való ismertetésben elhangzott, én leggyakrabban a vegán és gluténmentes étrendet, illetve a lébőjtöket szoktam használni a gyógyításban, de hát sok minden más is előfordul, és ezekkel nagyon jó a tapasztalatom. Aztán fontos tudni, hogy a diéta mellett, ami a vegán diéta, probiotikumokra, tehát baktérium készítményekre, prebiotikumokra, olyan anyagokra, amelyeket a baktériumok szeretnek, amiben jobban tudnak élni, és néha még fizikális tisztításra, beöntésekre, kolonhidroterápiára, vagy a kolonhidroterápiával együtt bizonyos anyagoknak a bevitelére, az úgynevezett cisztkezelésre is szükség lehet. Nagyon sok közlemény van most már a probiotikumokról is, tudjuk azt, hogy colitis ulcerózát lehet hatékonyan kezelni vele, aztán a különböző műtött betegeknél a bélműködésnek a helyreállásában nagy szerepük van. A gyerekkori fertőző betegségeknél bizonyított szintén, hogy a probiotikumok nagyon jók. Aztán allergia megelőzésben, nyálkahártya gyulladásoknál, és hát tudjuk az intesztinális permeabilitás, tehát amiről beszéltem az előbb, hogy átjárható bél nyálkahártya, ebben is nagy szerepe van a probiotikumokkal való kezelésnek. A kolonhidroterápia is egy nagyon jó dolog, amivel az ember a rossz flórát el tudja távolítani, és újra tudja élővé tenni, jobbá tenni. Hát aztán néhány gondolat még arról, hogy tehát ez az egész, amiről én beszéltem most, annak a fajta megközelítésnek a része, hogy az ember a betegségeket sokkal korábban, időben felfedezi, és ezekkel a tünetekkel, ezekkel a jelekkel dolgozik, hogy egy megfelelőbb tendenciát, megfelelőbb megbetegedési vagy gyógyulási folyamatot alakítson ki. A nyugati orvoslás az ugye az okokat keresi mindig, de mégis összességében a betegségeket véletlen művének tartja. Mi pedig ugye nem annyira keressük az okokat, hanem inkább azt mondjuk, hogy a betegségeknek az oka az nem egy véletlen folyamat, hanem valami, hanem valami tendencia, amin lehet változtatni. A jelek azok visszajelzések számunkra, abból valamit ki tudunk olvasni. Tehát például a székletnek az elemzése, az egy olyan tünet együttes, amiből nagyon jól lehet olvasni annak, aki ért hozzá.
és lehet belőle következtetni, hogy mit kell változtatnia az embernek. Tehát ha valami nem stimmel ehhez képest, amit én elmondtam, itt ideális sziklet formában, ugye, hogy milyen a szikletürítés, a gyakorisága, a nagysága, stb. Ha ez nem ilyen, akkor az biztos, hogy ott valami nem stimmel. Akkor valamit változtatni kell. És ha ez régóta fönnáll, akkor az problémát jelent. Na, akkor itt tartottam. Ez a lifestyle medicine, amiről én beszélek sokszor, ez az életmód gyógyításba való felhasználása. Ennek nagyon fontos eleme, hogy mit és mennyit eszünk, dohányzik-e, van-e más függőségi betegsége, mennyit mozog, hogy menedzseli a stresszfaktorait, mennyire hagyja, hogy a környezeti mérgek hassanak a szervezetére, és hogyan gondolkodik az élet prioritásairól. Ez ugye alapvető jellemzője ennek a medicinának. Hát erről nem beszélek, már az időm az lejáróban, úgyhogy még néhány gondolat erről a másfajta paradigmáról. Tehát a tipikus orvosi gondolkodás az ugye azt mondja, hogy ha előre haladott a betegség, akkor meg lehet állapítani, mi a baj. És utána általában élethosszig gyógyszeres kezelésre van szükség. Mondjuk ugye a koleszterinje magas, azt mondják, hogy a koleszterin magas, ha magas, akkor az elősegíti a szívinfarktust, ezért állandóan gyógyszer kell szedni, hogy alacsonyabb legyen a koleszterin. Ez egy értelmetlen butaság, hiszen hogyha koleszterin magas, akkor annak meg lehet keresni az okát, az általában vagy a táplálkozásba keresendő, vagy a stresszkezelésben, és azt lehet olyan módon csökkenteni, de maga a koleszterin gyógyszeres kezelésével nem segítünk semmit, tudjuk már, hogy nagyon sok kára van ennek sajnos, és egyáltalán nem tudja az orvostudomány mérlegelni, hogy hol vannak a helyes határok, hogy tényleg mikor és milyen mértékben kell ezt, és mikor lehet abba hagyni például. Szinte úgy néz ki, hogy ha valaki elkezdte, akkor soha abban nem lehet hagyni. Tehát már ilyen felségárulással fölérő dolog, hogyha valaki abba meri hagyatni a beteggel. Ha prevenció, akkor az másodlagos prevenció szokott lenni a mai orvoslásban, mindig nem túl késő persze felfedezni, szűrések, stb. Tehát mindig azt csináljuk, hogy a csap túlfolyik, és feltöröljük a konyhát, nem a csapot zárjuk el. Ugye? Az Ajurvéda például több ezer évvel ezelőtt azt mondta, hogy vannak különböző stádiumai a betegségeknek, és az első néhány stádium azt nem is vesszük észre. Csak akkor vesszük észre, amikor már a betegség elkezd szétterjedni a szövetek között. És az Ajurvéda az mindig azt mondta, hogy az emésztőrendszerben indul a probléma. És ezt így gondoljuk mi is. Aztán van egy nagyon ismert paradigma a természetgyógyászatban, a Rekevék hozta létre, és az azt mondja, hogy van a kiválasztás, ha az jól megy, akkor egészség van. Tehát ha a székletürítésünk jó, akkor egészségesek vagyunk. Aztán, hogyha gyulladások jönnek létre, akkor az már közérzetzavarokat csinál. Azt már nem szabad hagyni sokáig. De aztán jönnek a lerakódások, a gyulladásos anyagoknak a termékei, azok lerakódnak, és akkor jönnek a betegségek. Aztán ez már bevésődik, és akkor már nem nagyon lehet semmit tenni. Akkor krónikus betegség alakul ki, az már eltorzul, azt már nem tudja az ember helyrehozni, a fog már nem nő ki újra. És akkor jönnek a szétesések, és az átépülések, és a daganatképződés. Tehát vannak ilyen paradigmák, aminek mentén az ember sokkal ügyesebben tud gondolkodni az életéről, mint hogyha azt gondolja, hogy majd az orvos megoldja, és a gyógyszereket be kell szedni, és akkor készen van. Hát ez az, amit én követek leginkább. Bajok az emésztőrendszerben indulnak, a bélflóra zavara, nagyon fontos probléma az elején, székletrendellenességek jönnek létre, előbb beszéltünk ma, gyulladások alakulnak ki, ezeket már mindenképpen orvosolni kell, változtatni kell az életmódon ahhoz, hogy ezek megszűnjenek. Alkatváltozások jönnek létre, és a távolabb megjelenő gyulladások, szövetszaporulatok, ezek már nagy bajokat okoznak. Tehát az egészségben maradáshoz, gyógyuláshoz, mondhatnánk a megegészségesedéshez szükséges tényezőket kell számba venni, azon tényezőket, amelyek révén egy adott közösségen belül a személy egészséges tud maradni. A szalutogenetikus szemléletű szolgáltatások során azt vizsgáljuk, hogy az illetőnek milyen egészségvédő, spontán gyógyulás segítő tényezők állnak rendelkezésére, hogyan lehet a tényezők működőképességét helyreállítani. Olyan vizsgálatokat csinálok, ami a betegségek megjelenése előtt jelzi már a problémát,
de ezekről most részletesebben már nem beszélek. Különböző reflexvizsgálatok, és akkor még ez az egy idézet zárásként. Az élettudományának nevezik azt, hogy az ember különbséget tudjon tenni jó és rossz élet, boldog és boldogtalan élet, értékes és értéktelen élet között. Ez adja az ember élet nagyságát. Tehát igazából beszélhetünk diagnosztikáról, székletről, emésztésről, helyes táplálkozásról, de valójában az a kérdés, hogy én mit gondolok a fejemben prioritásnak, fontosnak az életről, mert ettől tudok boldog lenni, meg a testem is ettől tud egészséges maradni. Köszönöm szépen a figyelmüket!